Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk. Nem élőadás, mert nem sikerült feltöltenem sajnos, úgyhogy most videó lesz. Ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk méghozzá 1.16-ban. Úgyhogy gyorsan megnyomjunk egy új világot, srácok. Na, akkor srácok, akkor generáljuk ki szépen a világunkat, srácok. Vagy jó helyre dobott be minket. És először kéne keresni bárányt. Kell keresni bárányt, itt egy bárány. Na, akkor keresünk gyorsan birkákat, srácok. Gyorsan. De jó, hogy letettem a gyepjét. Csináljuk a gyepjét. Visszabakadva a kezembe. Azt a gyepjű a kezembe. Na, akkor keresünk gyapjút, srácok. Hát tudom, hogy nem süt meg. Beszélj már normálisan, mert itt fognak a kurva életbe. Átfordítottak továbbból, vagy nem hiszem el. Úgyhogy keresünk bárányokat, srácok. Itt is van egy bárány, gyorsan, srácok, öljük meg. Gyorsan, srácok, egy bárányt még keresünk. Úgyhogy gyorsan. Gyorsan keresünk egy bárányt. Nézzétek már, mit találtam, srácok. Miközben jövök. Ezt találtam. Majdnem egy fullos. Nagyon jó, nézzétek már, mit találtam, srácok, mindegy. Szóval egy bárányt kéne keresni. Úgyhogy gyorsan, srácok, keressünk egy bárányt, gyorsan. Egy bárány, gyorsan. Úgyhogy gyorsan keresünk egy bárányt. Nagyon jó, srác. Gyorsan ott egy fehér bárány, Gyorsan, srácok, gyorsan, öljük meg. Végre itt jöttem, ez az. De fogok költözni, srácok. Kis párat teszünk, srácok. Most nyersen eltük, de jól van. Szerintem itt letelepedhetünk. Szerintem, srácok, ez itt jó. Gyorsan vágjunk a fát, vágjuk ki a fát, gyorsan.
Gyorsan vágjuk ki a fát, srácok. Nagyon jó. Úgyhogy ezt átkraftoljuk. És akkor csinálunk egy crafting asztalt, igen. Szépen crafting asztalt szépen letesszük, és lekraftoljuk az ágyat. Jó. És ahova költözünk, ott gyere, téged kereslek, gyere bárány, gyere. Ha. Jó, nagyon jó, ezt innen kiütjük. Megint véletlenül letettem. De jó, még nem kattintok rá, addig jó. De. Majd akkor keresünk gyorsan, srácok, egy hét ahol letelepedünk, itt amúgy van homok, de jó. Akkor gyorsan szedünk egy pár homokot, és ezzel meg vagyunk, akkor megkeressük a helyet, és akkor ott elkezdünk építeni egy kis házat, srácok. Nagyon jó. 24 szerintem elég lesz. Itt van. Itt jössz. Itt is ott jutok, és itt lesz. Nada. Itt a crafting table. De jó, hogy kell. De nem, gyerünk. Gyorsan bearapunk is. És akkor gyerünk, elmegyünk gyorsan fát vágni, gyorsan. Még kell. Így van. Jól van. Srácok, bocsánat, hogy most sokáig nem beszéltem, csak nincs mondani valam folyamatosan, meg nem akarok beszélni. Úgyhogy szépen vágjuk itt a fát, srácok. Nagyon jó. Csak koncentrálok. Srácok, például ilyenekre. Nem lehet kijönni gyorsan valahol. Na jó, csak itt lehet kijönni, ahol meg egy... Basszeg. Nagyon gyorsan, jöjjünk ki gyorsan. Gyorsan, srácok, gyorsan. Akarok craftolni gyorsan egy pocsákányt. Gyorsan. Igen, itt egy... Gyorsan, nem gyémántot, hanem egy pocsány. Nagyon jó.
Sietek, srácok, sietek. Nyugissátok, ezt majd be fogom temetni. Úgyhogy gyorsan szedünk egy pár követ. Gyorsan, srácok, gyorsan. Három elég. Baltát, egy csákányt. Isten. Pont kijelölve nagyon jó. Nagyon jó, srácok. Úgyhogy mondom, ezek nem. Nagyon jó. Még egyszer le kell mennem a föld alá. Oké, srácok. És le kell írnom 4 darab kőért. Mert csinálnunk kell egy gyógyszét. Nagyon jó. Így szépen befedjük, és akkor mehetünk fát vágni. Úristen, mennyi csirke ott van, srácok. Nagyon jó. Nagyon jó. Úgyhogy még fát vágunk, megépítjük a szép kis házikonkat, amit tényleg nem, srácok, nem tudok szépen építeni, és sokáig nem beszélnék, az azért van, mert nincsen mondani valóm. Nagyon jó. Gyorsan menjünk vissza, srácok. Nem kellett volna odáig elmennem homokért, mert itt is volt. De még menni? Itt lesz az ajtó. Itt lesz az ajtó, nagyon jó, szerintem egy ekkora ház. Nagyon bőven elég. És amúgy most kéne
nagyon-nagyon jó. Úgyhogy gyorsan ölünk pár állatot, mert kell az étel. És ott van szén, de én most azzal nem akarok veszekelődni, hogy most a szénért is elmegyek. Fát akarok vágni. Nagyon jó. Akkor vágunk egy kis fát, és építsük meg a házunkat, srácok. Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Úgyhogy vágunk egy kis fát a házhoz, és szerintem épp elég nagy ház. Úgyhogy nagyon jó, srácok, szerintem jó lesz ez a ház. És még egy kis ajtó is kell, úgyhogy vágunk mondjuk egy párat, és menjünk haza. Még itt kivágom ezt a fát, aztán szerintem mehetünk is haza. Hát 64 plusz 28 jött ki. Úgyhogy gyorsan, hogy tényleg bocsánat, srácok, hogy illetve nem tudom csinálni, de valamit nem töltötte fel. Úgyhogy nem tudom, akkor most ez nem élőadás lesz, srácok, de mindenképpen meg akartam csinálni ezt a Minecraft videót, srácok. Úgyhogy ennyi. És majd... És ennyi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Így. És mindig 1, 2, 3. Így. 1, 2, 3. Ezt meg kell ismételnünk. Ez hamar el fog fogyni. És akkor még a tetőhöz is vágunk egy kis fát. És én a tetőt csinálom meg utoljára. Még ez se lesz elég itt. Ha? Jó, elrontottam, srácok. Elrontottam, srácok. Gyorsan ide elrendezzük ezeket, srácok. Nagyon-nagyon jó. És akkor már csak az ágy, ami itt van. Ezért is pont kijelölve, nagyon jó, és akkor gyorsan belepakoljuk. Most nem fognak kellene nekem, srácok. Nagyon jó. Így. És így. A dombon vannak fák. Ezek.
Úgyhogy nagyon jó. És ez a videó 30 perces lesz szerintem. Épül a házam, nagyon szerintem egy nagyon jó ház lesz az. Srácok. Úgyhogy srácok, nagyon jó. Legyünk a fát, amúgy bocsánat, hogy sokszor nem beszélek, csak nincsen mondani valam folyamatosan, mert nem akarok beszélni, mert szerintem az senkinek sem tetszik, hogy én folyamatosan beszélek. Nagyon jó, srácok. Nagyon jó, srácok. Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó, srácok. Nagyon jó, srácok. Szépen, srácok, építjük a házat. Jól mondtam az előbb. Nagyon jó. Úgyhogy készen is vagyunk. Ouch. De, megértem, hogy van nem jó. Így. Nagyon jó, srácok. Hoppá, rossz helyre tettem ezt a blokkot. Nagyon jó. Úgyhogy szerintem folytatjuk a házat, tehát 23 percnél tartunk, nagyon jó. Mit is akartam? Ja igen, az ablakokat akarom kiégetni. Nagyon jó, srácok. Fele fát azt belerakjuk. Közben az üveget, srácok. Nagyon jó, hogy ablakok legyen. Így nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, csak kéne valami kaja, mire nincsen kaja. Csirke, gyere ide! Nagyon jó, srácok! Csirke, gyerünk! Mindjárt. Nagyon jó, ezt a pár csirkét jaj, de hogy beleesti a vízbe. Nagyon jó. Ezt így. Oda rakom, jó van most. Malac, gyere ide, Léci, malac. Nagyon jó. Úgyhogy nagyon jó, srácok. Gyorsan, srácok, gyorsan. Megyünk be. Nagyon jó. Nagyon jó. Szépen égetjük tovább a homokot. És szerintem ez a rész akkor ennyi lett volna majd. Megépítem a házat, már 25 percnél
a videó, és ez nekem már hosszú. Srácok. Így nagyon jó. Így nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó, srácok. Majdnem rossz helyre rakom az üveget, srácok. És még plusz 4. Itt van. Így. Nagyon jó. Ennyi ablak szerintem elég lesz, srácok. Nem úgy így. Úgy, srácok, csináljuk szépen a tetőt. Hú, amúgy ott nem is vettem észre, hogy szép havas táj. Na, még csinálok rá pár ablakokat, és akkor szerintem készen vagyunk, és akkor ennyi is lett volna akkor ez a videó. De még megépítem a házat, srácok, és akkor a következő részben megbányászunk. Igen. Úgyhogy nagyon jó. Így így nincsen sötét, de azért még ott még csinálok rá pár ablakot. Így srácok. Így nagyon szép, nagyon jó. Még ide még csinálunk egy ablakot. Aztán ennyi. Még egy pár üvegkel, még egy most csak játszok. Pár üvegkel, srácok. Ilyen gyorsan játszani, atya Isten. Így Tök jó nézni csak. Így ez így nagyon jó. Így. Szerintem ez így jó. Szerintem ez így nagyon tökéletes. Nem kész pizzát? Ez így nagyon mondjuk ez az egy darab már igen ki. Nem kész pizzát? Nem. Nagyon jó, srácok. Muffin. Sem most. Jó. Így. És szerintem, srácok, még egy dolgot szeretnék csinálni, srácok. Nagyon itt van 2 arany, amiből kijön egy, nem tudom még mi. Így nagyon jó, srácok. És még amit szeretnék még csinálni, egy kis kaját szeretnék gyűjteni. Kis nagyon jó, srácok. Szerzünk egy kis kaját, és még ez az rész, akkor ennyi lett volna. Csak tényleg egy pár állatot akarok megölni, mert szeretném még sok kaják legyen. És jó. Most ennyi. Bemegyek a házba, és akkor elköszönök. Remélem, srácok, tetszett ez a videó. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!